hogy hogyan állítsd le a gyereket, ha feléd veled szembe agresszív a gyerek. Agresszió gyerekeknél ez már a 4. rész. Mivel ezek egymásra épülnek, ezért kérlek, nézd meg az összes videót, hiszen csak úgy fogsz kapni egy teljes képet. Ha ezzel az egy videóval nem értesz egyet, lehet, hogy azért van, mert lemaradtál az előző videókról, úgyhogy kövess be és nézd meg a többi tartalmat. A mai részben csak annyit szeretnék elmondani, hogy hogyan állítsd le a gyereket, ha feléd veled szembe agresszív a gyerek, de ugyanígy állíthatod le egyébként, ha másokkal agresszív, és ott vagy kéz közelben, tehát tudsz rá azonnal reagálni. Nagyon egyszerű. Egy határozott nemmel. Hogy miért? Azért, mert egy olyan határvonalat lépett át a gyerek, amit jobb esetben már felállítottál a családban. Ha nincsenek ilyen határvonalaid, akkor pedig érdemes minél előbb megtenni. Erre lehet, hogy egyébként egy egyéni konzultáció sokkal jobb, hiszen minden család más és más. Egy olyan határvonalat lépett át, amit nem szabad átlépni. Amire nem az a megoldás, hogy leülök és elmagyarázom, hogy jaj, nem szabad anyát megrúgni, mert anyának ez nagyon fáj, és jaj. Nem kell megijedni attól se, hogy felemeled egy picit a hangod. Nem azt mondom, hogy üvölts bele a gyerek fejébe. De miért ne lehetne, könyörgöm, a nem, az egy határozott nem! Nem, ezt nem teheted meg! És pont, lezártam a kommunikációt. Amikor mindenki megnyugodott, természetesen megbeszéljük, erről is lesz videó, hogy hogyan, viszont mindenféleképp próbáld ki azt, hogy határozottan és röviden kezeled ezeket a szituációkat. Azt, hogy miért így kezeld, egyetlen mondat, mert még erről is hozok majd videót. Egész egyszerűen azért, mert a gyereknek, ha rosszat csinál, ne adjunk kétszeres, háromszoros figyelmet, mint amikor jót csinál a gyerek. Hiszen ezzel erősítenénk azt, hogy igen, odafigyelek rád, amikor rosszat csinálsz. Nem, egy határvonalat léptél át, tiszta, érthető, egyenes, beszéd szükséges. Átlépted, nem értek vele egyet, nem teheted meg. Következő részekben jövök még ezeknek a folytatásával, úgyhogy mindenképpen kövess be. Ha dobsz egy szívecskét, vagy kommentelsz, akár csak annyit, hogy tetszett a videó, azzal pedig az algoritmusnak azt üzenet, hogy szerinted hasznos videó volt, és mutassa meg másoknak, és mivel a gyereked, mikor felnő, abba a társadalomba fog élni, akik most ezt a videót nézik, jobb, ha minél